Sziasztok! Nem szokványos helyről jelentkezem be nektek, ugyanis éppen Ausztriában vagyunk, egy wellness szállodában töltünk el 2 napot, de míg Peti szaunázgat, meg fürdik, addig én gondoltam eljövök egy kicsit kirándulni a hegyre, és akkor már megragadtam az alkalmat, hogy innen jelentkezzek be. Hát azért nem a kirándulásról, meg nem az egészséges életmódról fog szólni ez a videó sem, meglepő módon, hanem arról, hogy mit eszünk egy nap. A reggeli már megvolt, ezt mindjárt látni fogjátok. Nem tudom, hogy ebédelek-e, vagy csak ilyen snackkezgetés és iszogatás lesz, de mindenképpen megmutatom nektek azt is, és a vacsorát már reményeim szerint szintén Petivel fogom elfogyasztani a szállodában. Hello. Itt vagyunk Ausztriában, még mindig nem tudom, hogy hol az Istenben. Én sem úgy. Az egész olyan koncepció, mintha az osztrák öreganyád nyaralójában lennél. Ez egy kiváló Steve Schneider televízió. Készülék. Amúgy úgy is kamerázok, mintha öreganyád lennék, körülbelül így. Teljesen össze-vissza, ülősarok. Egy teázó, bevaszó sarok. Nézzük a lényegesét. Erkély. Ez a lényeg. Gyerekek. Ez a lényeg. Ugye? Sőn. Undersőn. Undersőn. Busz. Vakít a nap. Hegy. Vakít a nap. És itt a legszebb az ősz a világon. Juhú! Na ez az. Vacsorás meglepetés után, ami nem svéd asztal volt, én már féltem, hogy a reggeli is csak egy ilyen kis kiadagolt dolog lesz, de hát nem. Svéd asztal van, és elég menőn is néz ki szerintem. Még ezek a kancsópüsztökik. Mit szólsz, Petikém? Ez mi? Szamovárnak hívják, és vízmelegítő. És akkor forró víz van benne, ha megnyitod. Te a filterek pedig nézd, csak itt vannak. Peti szuper hiszt is. Illetemben nem láttam ennyire pici poharat. És jött egy néni amúgy, aki rendbe tett minket. Ránk kiabált, hogy hányas szoba vagyunk. És azóta kicsit tudjuk, hogy hol a helyünk, meg halkabbak is vagyunk. Májkrém fal. 5 féle májkrémmel. Fogalmam sincs, melyik milyen. De meg fogom postolni. Jó, nem is 5 féle, 4 féle. Átverés. Mit eszel? Kalszonkát, sajtot, rántottát, békont. A picit talán már boldogabb vagy. Egy hangyennyi. Hát szégyen, nem szégyen. Én megpakoltam a tányéromat. Csináltam egy ilyen kis körtés, zöldtát. Hoztam hozzá kis helyi vajat. És zöldségek, tojás, sonka. És ezt azért hoztam, mert ez az első komment szekciós kérdésem. Miért? Miért hámozza meg valaki úgy az uborkát, hogy kicsit meg is hámozza, meg kicsit nem is? Nagyon sok helyen láttam már, és soha nem tudom rá. Használják a tetejét, kajákkal. Zöldséghámozóval lehúzzák a csíkjait. Ez komoly. Uh-huh. Ez a válasz. Uh-huh. Baszd meg, szóval ez csak egy hulladék. Uh-huh. Ez egy maradék. Ez komoly? Ez biztos, hogy így van? Uh-huh. Ebből csinálok én összeállható izéket. Na jó. Én úgy szeretném, hogyha szeretném az ilyen bűzdés dolgokat, de nem szeretem. De annyira jó lenne, hogyha így... Nézzétek már meg, mennyire aranyos kis mindenféléből lehet összeállítani. És a Peti, amit választ éppen, egy kis gyümölcssalátát, azt még rádobni úgy a tetejére. Jaj. Aj, nagyon jó. Nagyon tetszik. Tetszik. Meglepő. Majd mutatom a vacsorát. És remélem, hogy nem fog nagyon elütni attól, amit tegnap tapasztaltunk, és akkor érteni fogjátok, hogy Jézusom, az ott egy zsóka. Egész szép munkát végeztünk. Dél van, és mivel késő reggeliztem, ezért most még csak egy Red Bull tolok. Sajnos egyedül megyek kirendulni, mert Peti nincs jól, de ez majd megadja a kellő löketet. És az az érdekesség, hogy itt Ausztriában még taurin van a Red Bullban, ami nálunk már ugye nem.
Ez is egy olyan dolog, mint a koffein, hogy dob rajtad, sőt gyakorlatilag az energiaitalok a taurintól lettek azok, amik. Úgyhogy nem vagyok egy nagy energiaitalos, de itt nyilván, mivel ez érdekes és különlegesség, ezt fogyasztom én is. Eks. Még timelapse-ezgetek itt. Addig iszom egy almafröccsöt. Kezd ez ilyen multimitiszol videó lenni, mindegy. Az almafröccs szerintem nagyon menő találmány, és tök kár, hogy nálunk nem populárisabb, meg nem gyártanak belőle többfélét, mert igazából egy 100%-os gyümölcslé szerintem baromira tömény, de az alma így felhúzva egy jó szénsavas vízzel, tökéletes szabjajtó. Dr. Adrián. Amúgy nem tudom, hogy ez megvan-e, hogy nálunk is bevezették ezt a Spar Enjoy nevű márkát, de nálunk kb. Ilyen kis szalámi van, meg szendvicske, meg ilyenek. Itt meg konkrétan főtt tojás, kis gyümölcspakkok, mindenféle készételek, sushi, dumpling, elképesztő cuccok vannak. Na jó, most van végem. Ez a Spar Enjoy. Itt úgy működik, hogy veszel egy ilyen kis üveget, és facsalsz bele narancsot, basszus. Kicsit úgy eseget az eső, és húztam a boltban az időt, amíg lehet, de mégis még egy órát kell várnom a parkban, mert akkor jön a legközelebb busz, amivel hazamehetek, és most már így jó pár kilométer gyaloglás után úgy döntöttem, hogy nem megyek tovább a boltban vásárolt finomságokkal, úgyhogy itt tolok egy ilyen mazsolás, vaníliás kis csigát, meg még van almalevem, vagy almafröccsöm, aztán várom a buszt és várom a vacsit. De azért nem olyan ronda a környezet, ahol enni kell. Mit látsz? Beleszek parázva? Hát most nem igazán tudom, hogy mi az Isten van. Az van, hogy üvöltözik a gyerek, de az egy dolog. Azon kívül az van, hogy minden németül van, és mi nem tudunk németül, úgyhogy konkrétan így fordítatni kell. Mi ez? Paté? Sertés majd valami... Máras paté cucc, pástétom, na szóval más pástétom, meg hagymaleves, azt választjuk, meg ezt a tésztát sajtszószal, és ilyen aludteljes desszert lesz. Előétel. Nagyjából jól tippeltük meg. Pástétomos ügy, igaz? Mhm. Én ezt a kenyeret nem élem amúgy ennyire. Ok. Ez pedig hagymaleves, ami baromira nem úgy néz ki, mint az én általam megszokott hagymaleves. De nézzük! Hát... Gyerekek! És mit mondjak? Tészta szósza, igen. Nem tudom. Ez azért nem az a szuper hotel. Flesen van. Bocs, de megkóstolom. Ja, a leves az nem volt jó. Én már parasztba tolom, mert közben megy a dolgozás. De... Nem teljes pite. Nem. Hanem egy ilyen... Teljes grízes cucc, nem, Betikém? Nagyon adom. Tetszik? Nem néz ki rosszul amúgy. A tészta síralmas volt. Tényleg síralmas volt, tehát hogy nem, most ezt nem túlzok. Ez borzalmas volt. Ez a málnapürés, tejgombóc nem rossz, de... Hát gyerekek. Azért... Nem. Nem így tette a legjobbat Adri és Peti. Elfogyasztottuk a vacsorát, ami nem volt csodálatos, és most Peti megnézi azt,
hogy miután én kirándulgattam egyet, mit szenvedtem a szomszédos kisvárosban azért, hogy ételekhez jussak, mert nekem az egyik kedvenc elfoglaltságom, hogyha külhomban járok, hogy bemegyek egy sima ABC-be boltba, és veszek olyan dolgokat, ami nálunk otthon nincs. Már hogyha kipakolta a Peti az asztalra, utána végigmutatom, mert ez így nagyon nem mutat, srácok. Gyorsan megmutatom neki, miket vettem. Ezt a Capri Sun, de ezt Capri Zonnének hívtuk régen. Nálunk is kapható, de nem tudom, ez úgy megtetszett. Ilyen csoki biztos, hogy nem láttam még, vagy csokit. Aztán chipsekből is különlegesebb verziókat választottam, ami nálunk mi. Ez a lapos perec ropi, és nagyon furán néz ki. Állítólag ez valami helyi fincsi ital, vagy nem biztos, hogy fincsi, de helyi. Aztán hát vajon miért választottam rókás cidert? Vajon? Egyik kedvencem az uborkás citromos szörp. Iszonyat jól hangzik. Ez is jól néz ki, ilyen kis kenguruk. Aztán egy óriási halloweeni gumicukormix. Ez is ilyen helyi fincsi, de ezt már mutattam szerintem. Aztán ez szerintem kapható nálunk is. Págó is kapható nálunk, de nem sok helyen és nem ennyiért, úgyhogy ezt is megkívántam. Ez az, ami kellene, hogy nálunk is kapható legyen. A bekevert Aperol Spritz. Miért nincs nálunk ilyen? És hát a szokásos taurinos Red Bullokból is kellett vennem több verziót. Ilyen zéró sincsen nálunk szerintem. Igaz, Peti? Nagyjából ez a sztori. Sokkal több mindent tudtam volna vásárolni. Nagy szerencse, hogy vonattal vagyunk. Így is most hát neki kell esnünk. Hát nincs mit tenni, nem? Nincs mit tenni. Együnk. De nem esszük meg mindent. Remélem ez érthető. Remélem senki nem gondolja azt, hogy ezt mind betoljuk. Zabálások után belekóstolunk a helyi nevezetességbe, a Szilvába. Na? Kevésbé szar, mint amennyire szarul néz ki. De nem, az a baj, de nem láttad oda kitéve az üzletbe. Ilyen gyönyörű de szép pultra volt. Minden másodban is láttam. De ilyen gyönyörű szép halvány, zöldes. Lehet, de ez úgy néz ki, mint ez a Csévi szívapálya. Nem, az ide, nem. A melósok visznek reggel. Na, szóval, de az íz mi ez? Cider? De annyira gyökerek vagyunk, mert rá van írva, hogy micsoda, csak nem fordítjuk le. Szeretjük a zságomacskát. Das ist natürlich ein Schuch auf Basis von Verschuch. Na, add oda, megmutatom közelebbről. Szőlőlé. Szőlő? És ez a verjus. Jó, szerintem jó. Nem kihagyhatatlan, srácok, de ez csúszni fog. Mutasd be ide a kamerának. Nem ezt, hanem ezt. Szép. Nekem tetszik is. Ezt pártolom kifejezetten. És nézzétek, ez sztikletti. Perec formájú. Fókusz. Szerintem ez klassz. És paprikás íze van, de ilyen füstös paprika ízű. Egy kicsit csípős. Ez tök jó. Ez íz ki. Egal was kommt, es wird gut, sowieso. Immer geht ne neue Tür auf, irgendwo. Auch wenn's grad nicht so läuft, wie gewohnt. Egal, es wird gut, sowieso.